Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, és nagy tisztelettel, szeretettel köszöntöm újra nálunk Hossó Andrát, közgazdászt. Jó napot kívánok! A mai nap pedig az élelmiszerinflációról szeretném kérdezni, illetve majd az ehhez társuló gazdasági kérdésekről, folyamatokról, amik emiatt szóba jönnek, és hogy miért is ilyen magas az élelmiszeri infláció. Ugye főleg Magyarországon nyilván magyarokat, minket ez érdekel a leginkább, hogy mi miért fizetünk ennyit, de azért egy körülbelül egy évvel ezelőtt, amikor elkezdett ez az infláció magasan emelkedni, és érzékeltük azt, hogy az árak egyre nőnek, akkor azért kaptunk ehhez mindenféle magyarázatot is, tehát ugye itt a háborúnak a kitörésére lett fogva az, hogy miért nőnek ekkorát az árak, vagy az a háború következtében jövő energiaárak elszabadulásához lett ez kötve, akkor nálunk tavaly nyáron volt egy aszály, akkor azt is mondták, hogy na hát akkor amiatt ilyen magas az élelmiszerinfláció, de olyan mértékeket öltött sok élelmiszercsoportnál egyébként ez a szám, vagy ennek az emelkedése, ami hát megdöbbentő volt, és főleg mikor láttunk más országokat, akár szomszédos országokat, és most már hallani ilyen beszámolókat, hogy valaki Romániába megy kivásárolni, ami azért pár évvel ezelőtt azt mondtuk volna, hogy ilyen nem lesz, vagy elképzelhetetlen. Ön hogyan látja, minek köszönhető ez, és ezek az okok, amiket én így most hirtelen felsoroltam, amit ugye hallottunk, mennyire állja meg a helyét, hogy ezek valóban ott vannak mögötte? Igen, hát a helyzet rendkívüli, ezt lássuk be, és azok az okok, amiket ön felsorolt, és amik a hivatalos narratíva részei, persze ezekből is van benne nyilván, mert hiszen ha rossz idő van és kevesebb gyümölcs terem, akkor drágább lesz a gyümölcs, ez így van. Kétségtelen, hogy a háború miatt is megakadtak szállítási láncok, stb. De azért hozzá kell tennünk két dolgot. Az egyik az, hogy az általános, tehát világszerte az élelminfláció, élelmiszerárinfláció az nem most kezdődött. Tehát ez egy történet, de ez nem most kezdődött, ez már évek óta van. Még a COVID előtt voltak olyan tanulmányok, többek közt a valuta alaptól, hogy bizony az élelminfláció nagyon magas, akkor még nem így hívták, hanem hogy nagyon nőnek az élelmiszer árak, és ez bizony nagyon jelentős mértékben befolyásolja a néptömegek életszínvonalát, mert olyan mértékű az áremelkedés, hogy egyre kevesebbet tudnak megengedni maguknak. Tehát akkor még nem volt COVID, akkor még nem volt háború, tehát ez a folyamat, ez tart egy ideje, nem most kezdődött ezekkel a rendkívüli eseményekkel. Ez az egyik. A másik, hogyha Magyarországot nézzük, hát engem az döbbentett meg, hogy ha megnézzük az élelminfláció számait világszerte, de mondjuk maradjunk Európában, mert hiszen Európában vagyunk, olyan mértékű a magyar infláció annyira kiemelkedik a környezetből, hogy nem is európai összehasonlításban, hanem világösszehasonlításban kell nézni. Tehát, hogy csak néhány számot mondjak, ez most nyári szám, éppenséggel az augusztusi számok, hogy júliusról augusztusra hogy változott az infláció, és akkor az EU-ban az általános szint az olyan 13% körül van. Most nehogy azt gondoljuk, hogy ez kevés. Nem kevés. Hát egy 13%-os infláció, ami nyilván eltérő számokat takar különböző kategóriákban, mert hiszen ez egy átlag, valami sokkal nagyobb. Ugye az egy nagyon magas infláció, hát 13% az óriási infláció, de mondjuk a jelenlegi viszonyok között nem kiemelkedő, mert hiszen az egész világon élelminfláció van. Ausztria 11%, Franciaország 13%, Hollandia 12%, és akkor ahogy keletre megyünk, a kelet-európai országoknál magasabb érdekes módon, tehát mondjuk Románia 16,5%, Szlovákia 16,5%, és akkor megérkezünk ide, hogy Magyarország, hát ez a számsor, amit én néztem, ez júliusra 30%-ot mutat, 29,5%, most pedig augusztusra ez 22%-ra csökkent. Hát azért ennek nem kell nagyon örülni, mert 22% a Kárpát-medence közepén,
ugye kiváló termőföld van, és a Kárpát-medence el tudná magát látni élelemmel, ha megfelelően termesztenénk az élelmet, és foglalkoznánk állatokkal. Ez óriási szám. Tehát ezt én végül is azzal hasonlítottam össze, hogy Törökországban 60-70% a nyári élelem-infláció, ami ugye elképesztően magas, mondjuk ott az egész infláció szint nagyon-nagyon magas, ezt tudjuk. És hát Argentína, ahol 116%, ami az amerikai kontinensen megint kiemelkedő, mert hiszen Kanada, ahol szintén van nagyon komoly élelem-infláció, 10% körül van, USA 7-8%, és kicsit változnak a számok attól függően, hogy milyen forrás néz az ember, de itt most nagyságrendekről beszélek. Tehát ami engem elgondolkodtatott az az, hogy hogy létezik az, hogy itt Magyarországon, mondom a Kárpát-medence közepén, ilyen mértékű élelem-infláció tapasztalható, mi ennek az oka, és azt is kerestem, hogy vajon mi a közös vonás általában az élelem ellátás területén, de mi az, ami miatt ezekben az országokban olyan rendkívül ilyen magas az élelem-infláció. És hát azért vannak olyan dolgok, amiket tetten lehet érni. Kezdjem? Nyugodtan bele is kezdhetünk, még talán annyit tennék hozzá, hogy azért az, hogy Kelet-Európában magasabb, vagy Magyarországon ennyire magas, igen, azt szokták mondani, hogy a mi gazdaságunk sérülékenyebb, és kevésbé válságálló, és ezért, amikor jöttek egymás után a Covid, meg a háború, és ugye ezek a problémák egymásra adódtak, és egyszerűen kiszolgáltatottabbak vagyunk, és ez a magyarázata ennek az egésznek, de kezdjük el akkor azokkal az okokkal, amit ön szeretett volna, és akkor egyébként valóban kiszolgáltatottak vagyunk, ez kétségtelen, de ezzel kapcsolatban csak két nagyon rövid kérdés. Az egyik az, hogy ha már a gazdaság szerkezetünk, és én ezt többször elmondtam, azt hiszem itt is, hogy Magyarországnak nagyon hátrányos a gazdaság szerkezete, tehát valóban kitettek vagyunk nemzetközi hatásoknak, de éppenséggel élelemellátásban nem kellene annak lennünk. Tehát ha mondjuk azt mondjuk, hogy nincsen energiaforrásunk, nincs olajunk, nincs ezünk, nincs azunk, mondjuk az is lenne több, mint van, de mondjuk, hogy nincs, de élelmünk lehetne. Tehát mondom, élelemből lehetnénk tökéletesen önellátóak, ha akarnánk azok lenni. Tehát ennek őszintén szólva nincsen olyan nagyon kemény háttérmagyarázata. És akkor beszélhetünk arról, hogy miért ilyen kitett a mezőgazdaság, az élelemellátás, és miért olyan rossz a magyar gazdaság szerkezet. De akkor előbb menjünk, és beszéljünk arról, hogy mi is történik. Nos, ez nagyon érdekes dolog, elkezdtem kutatni, én már régen foglalkozom ezzel egyébként, mert szerintem a mezőgazdaság és az élelemellátás az egy abszolút kulcskérdés minden ország számára. Miért van ez a, mondom, még Covid előtt elkezdődő nagyon komoly élelem-infláció, ami hát mostanra rendkívüli méreteket öltött. Na most tulajdonképpen ugye gazdaságpolitika eredménye ez. Gazdaságpolitika. Mégpedig versenypolitika, ha éppenséggel erről akarunk beszélni, és erről a nyugati irodalomban nagyon sok cikket és tanulmányt lehet olvasni, amit általában az uralkodó neoliberális gazdasági szakértők nem szeretnek emlegetni, mert ugye ellentmond a jelenleg érvényes és uralkodó gazdaságfilozófiának. De akkor menjünk vissza egy picit, és látni fogja, hogy miért beszélek erről. Yeah. Az amerikai gazdaságot példamutatónak tekintjük, mert hiszen a világ első gazdasága vagy volt egészen mostanáig, és ott minden nagyon jól működik, és ez a kapitalizmusnak a lehető legjobb formája. Hát igen ám, de azért ott is korszakokra lehet bontani azt, hogy az amerikai kapitalizmus milyen fázisokon ment keresztül. És most akkor a verseny jog és az antitrust szempontjából nézzük ezt a dolgot. Ugye egészen a 19. századtól, mondjuk az 1960-as, 70-es évekig az amerikai versenypolitika
szabályozása arra helyezte a hangsúlyt, hogy valóban egyenlő és fair, igazságos játékszabályok legyenek, és ne a nagyoknak kedvezzen a mindenkori szabályozás, hanem a kisebb játékosok is labdába rúghassanak. Tehát nyilván nem egyenlő helyzetben vannak, mert hiszen ha van egy nagy cég, ami milliárdos tételben állít elő valamit, vagy kereskedik, és van egy kis helyi, mondjuk, közért vagy zöldségbolt. Nyilván nem egyenlő lesz a gazdasági hatalma, de szabályozás szempontból a nagy nem élhetett vissza az ő helyzeti előnyével, és a helyi és a kisebb lánccal rendelkező boltoknak, cégeknek, mezőgazdasági termelőknek éppen olyan joga volt versenyszempontból, mint a nagynak. No, ez nagyon jól működött, és akkor volt az, hogy nagyon élénk gazdasági élet folyt, és nagyon jó helyzetben voltak azok, akik kisvállalatot alapítottak, vagy mondjuk, ha az élelemnél maradunk, akkor a kisebb gazdaságok és a kisebb kereskedelem, ugye a kiskereskedelemnek hívjuk mi ezt, tehát a helyi kisboltok vagy kisebb boltláncok. Nagyon jó helyzetben voltak, ragyogóan ment az üzlet, és mindenki boldogult. És akkor a 60-as, 70-es években ez megfordult, és ez persze mindig egy emberhez kötik ezeket a nagy fordulatokat, itt nem egy emberről van szó, de mondjuk egy embernek a neve fémjelzi ezt a fordulatot, egy Robert Bork nevezetű, ő jogász volt, és hogy nem a Chicagói Egyetemhez kapcsolódott. Ugye a Chicagói Egyetemről tudjuk, hogy ők a neoliberális gazdaságtannak az agytrösztjét képezik, Chicagói Egyetem és az ott dolgozó közgazdászok, jogászok, stb. Nem csak ők persze, de ez egy név, ugye a Chicagói iskola. És ő azt mondta, hogy ez egy elavult dolog, itt nem a versenyegyenlőség a lényeg, hanem a versenytörvényeket és rendelkezéseket úgy kell alakítani, hogy a gazdasági hatékonyságot kell előtérbe helyezni. Tehát, hogyha mi most egy példát mondok, megakadályozzuk azt, hogy ez a két nagyvállalat egyesüljön, összeolvadjon, és ezáltal egy behemót nagy cég jöjjön létre. Ugye ezt eddig nem lehetett, mert hiszen ez rontja a versenyhelyzetet, mert akkor ő a piacból sokkal nagyobb százalékot tud kikanyarítani, és piac diktáló lesz, ugye, nem pedig egyenlő, mondjuk közel egyenlő a többivel, ezt eddig nem lehetett, de ez nem jó, mert hiszen ha nagy játékosok, nagy vállalatok alakulnak ki, azok sokkal hatékonyabban tudnak előállítani dolgokat, kereskedni, és ezzel jól járnak a vásárlók, jól járnak a fogyasztók, mert hiszen minden hatékonyabb lesz, ha hatékonyabb lesz, akkor olcsóbb lesz, ugye látja a logikáját ennek a dolognak, és ez nagyon jó lesz, és bizony a rendelkezés, a szabályozásnak ezt a vezérelvet kell követnie, és nem azt, hogy mi a versenyegyenlőség, és a kicsik nagyok egyaránt jól járjanak. Most hogy nem, és erről is sokat lehetne beszélni, hogy hogy és hogy nem, de ez az elmélet, ez végül is bekerült a törvényhozásba, és azóta az amerikai versenytörvény és csatolt részei óriási változáson mentek keresztül, tehát nem akadályozzák ezeknek a majdnem monopól helyzetbe kerülő nagyvállalatoknak a terjeszkedését, az összeolvadást, fúziót, felvásárlást, stb., aminek az az eredménye, és most lerövidítem, mert ugye természetesen ez egy elég összetett folyamat, az az eredménye, hogy hatalmas nagy cégek alakulnak ki, és nem csak az egész gazdaságban, hanem az élelmiszeriparban is. Tehát hatalmas mega gazdaságok, és óriási mezőgazdasági kereskedő cégek, mint a Cargill, a Tyson, stb., amik 100 milliárdos nagyságrendben kereskednek, és egyszerűen övék a piac. Tehát mondjuk, ha az amerikai mezőgazdasági piacot megnézzük, akkor bizony 60-70%-át 3-4 ilyen nagy kereskedelmi egység uralja.
És ugye ez, bocsánat, csak annyi, hogy ez úgy szokott néha lenni, hogy különböző márkákat látunk mi a boltba, de így ez van. Egy céghez tartozik. Ez egy céghez tartozik, pontosan így van, és ez benne a turpisság, igaz? Mert hiszen valaki bemegy egy amerikai szupermarketbe, és azt látja, hogy mit tudom én, a csokoládéból 128 fajta van, és ez milyen csodálatos, és nem csak abból, hanem mindenből, de ha igazából megnézzük, hogy ezek a márkanevek hova tartoznak, akkor látjuk, hogy ez mondjuk 2-3 cégnek a tulajdonában van. Tehát igazából versenyről nem beszélhetünk. Nem beszélhetünk. Ugyanígy van Kanadában. Tehát például nemrég olvastam, hogy nagyon érdekes volt, mert ott is nagyon elszabadult az élelminfláció, na nem annyira, mint nálunk, de kanadai viszonyokhoz képest feltétlenül, és például hát ott kongresszusi parlamenti meghallgatást tartottak erről, ahova behívták az illetékeseket az iparból, meg különböző ilyen hát think tank, ilyen kutatóintézetekből, meg vannak olyan civil kezdeményezések, akik próbálják felderíteni ennek az okát, és próbálnak ellene hatni, tehát ott egy sokkal komolyabb fogyasztóvédelmi infrastruktúra és mozgalom van, mint itt nálunk, ahol hát én nem is tudom, hogy nálunk van-e ilyen őszintén szólva. Amerikában is van, Angliában is van, nem annyira hatékony szerintem, mint az, de mindegy, ez összehasonlítás kérdése. Hát, hogy itt nálunk mi van, mi nincs, ez egy más téma. No, lényeg az, hogy van egy ilyen, hogy Center for Future Work, ez egy jövőbeli munkahely központ, jövőbeli munkavégzés központja, mindegy, rossz, csúnyán fordítom, de ezt akarja mondani, és ennek a vezetőjét behívták kongresszusi meghallgatásra, és ott ő elmondta, de nem csak ő, tehát erről a kanadai versenyhivatal is megírta, hogy ugye a kanadai élelmiszer kereskedelmet három nagy óriás cég uralja, Loblaws, mindegy, micsoda, nem hiszem, hogy a magyar közönséget érdekli, de ezeknek a kezében van lám ismét 70%-a a kanadai élelmiszerkereskedelemnek. És ők egymással, hát ezt nem mondta, hogy megállapodnak, de ugye nagyon húzzák fel az árakat valamennyien, és nincsen verseny. És akkor elhangzanak az ajánlások, hogy bizony növelni kell a versenyt, és lehetővé kell tenni, hogy új játékosok is beléphessenek a piacra. Akik lehetnek külföldiek, vagy helyi kezdeményezések, de ez így nem jó, mert hiszen azért emelkednek az árak, és hogy emelkednek az árak? Hát csak és mit jelent ez? Ugye a meghallgatásra behívott nagy élelmiszerkereskedelmi cégek elmondták ezt, amivel ön kezdte, háború, geopolitikai feszültségek, éghajlatválság, mintha soha nem lett volna azelőtt asszály, meg árvíz, meg ilyen problémák, soha nem volt azelőtt, most van, tehát ez rettenetes. Éghajlat, geopolitikai feszültségek, megbomlottak a COVID miatt az ellátási láncok, tehát nem olyan sima már a szállítási és szállítmányozási infrastruktúra, mint volt. Ők nem tehetnek igazán semmiről, és ők azt szeretnék, hogyha minél jobb feltételeket tudnának teremteni a vásárlóknak. Hát igen ám, csak hogy közben az történik, egy-két számot ide kiírtam magamnak, hogy mondjuk Amerikában a Walmart, ez azt hiszem ismerős a név még itt is, ugye ez egyike az óriási ilyen kereskedelmi cégeknek, ugye az ő profitja 2020 és 22 között, ugye a COVID idő, amikor lezárták az országot, és a kis cégeknek be kellett zárniuk, és csak interneten, meg ezekben a nagy áruházakban lehetett itt-ott vásárolni. Ez alatt a két év alatt az ő vagyonuk 8,8 milliárd dollárral nőtt. Hát ugye, ha azt nézzük, hogy az ő eszközértéke olyan 240 milliárd körül van, azért ahhoz képest is egy igen jelentős növekmény. A Mars, ugye, aki a Mars csokit, ugye így hívjuk mi is, hogy Mars csoki, Mars bar, hát ez is egy nagy konglomerátum, ott 21 milliárddal nőtt a haszon. És hát természetesen a Tyson Food, amelyik egy hatalmas amerikai
ilyen mezőgazdasági kereskedő cég, megduplázta a profitját 2020 és 2022 között. És a kanadai ugyanilyen számokról számolt be Kanadában, és azt is hozzátette, hogy ezeknek a cégeknek a tulajdonosai, ezek általában családok. Hány milliárddal nőtt a családtagok vagyona, és hány milliárdos családtag született a COVID 2-3 éve alatt, akik azelőtt csak 100 milliókat értek, de most már milliárdosok lettek, és hogy ezek közül a cégek közül hányan vannak, akik egyszerűen nem tudják ezt a megtermelt extra profitot mibe fektetni, mert már nincs mibe, tehát egyrészt hatalmas osztalékot fizetnek a részvényeseknek, többek között saját maguknak nyilván, és visszavásárolják a saját részvényeiket. Tehát ugye akkor a részvényesek megkapják a részvények árát, és ennek a részvényesek nagyon örülnek, mert rendszerint egy jó árat kapnak érte, akkor pénz jön a zsebébe. A cég pedig, illetve a céget birtokoló család, ugye, összevonja a kint levőségét, ő a tulajdonosa a részvényeknek, tehát neki tovább emelkedik a vagyona, mert hiszen amíg ezt folytatni tudják, és ekkora extra profitot, extra hasznot tudnak termelni, az ő vagyona egyfolytában növekedni fog. De ez ugye persze a piaci koncentrációt is elősegíti, mert ha mondjuk ezeknek a cégeknek a részvényei terítve lennének, és mindenki vehetne belőle, ha nem is milliárdos tételben, akkor ugye ők is esetleg kapnának az értékből, na de nem kapnak, mert hiszen a részvénytulajdon koncentrálódik. Lehet ide egy megjegyzésem, ugye most az extra profit szó elhangzott, hát itt a COVID után a magyar kormány kivetett extra profit adót, mégis ez nálunk nem jelentkezett abban, hogy akár az élelmiszerek ára normalizálódott volna. Igen, ez így van. Ez egy nagyon érdekes dolog. Én hallgattam, illetve olvastam, bocsánat, a miniszterelnöknek vannak péntekenként rádióriportjai, és néhány héttel ezelőtt volt szó, azt hiszem, pontosan erről az élelem-inflációról Magyarországon, és a kivetett adókról, ami miatt hát természetesen kaptunk viráló szavakat, mert hogy ezek külföldi szupermarketek, igaz, és ezt nagyon rossz néven veszik az anyaországok, hogy itt adót vetnek ki rájuk, és a miniszterelnök azt mondta, hogy hát ezek a láncok, ezek az itt, nem mondott neveket, az itteni... Szerintem mindenki tudja. Mindenki tudja, az itteni láncok visszaélnek a helyzettel, és spekulálnak. Legalábbis a cikkben ez volt leírva, spekulálnak, ezt a szót használta, és hát ezért vetjük ki a mindenféle adókat, de ugye nagyon sok mindent, nem emlékszem szó szerint, de a lényege ez volt, hogy nem sok mindent lehet csinálni, mert akkor Brüsszel megbüntet minket. Na most, kérdem én, lezártuk a nemzetközi összehasonlítást? Majd még a törökökről beszélnék egy kicsit. Tehát ez van mögötte. Elnézést, hogy ugrálok, csak ezt a gondolatot szeretném befejezni, hogy az élelem-infláció, ami most az egekbe szökött mindenütt, hát különböző mértékben, ez már régi történet, ez nem most kezdődött, nem a klímaválság, nem az orosz háború, vagy ukrán háború, nem a hajó, ami keresztbe állt a Szuezi csatornán, mert erről is szoktunk beszélni. Persze, hát ennek mindnek van hatása, de nem itt kezdődött, itt azzal kezdődött a dolog, hogy a piaci koncentráció olyan mértéket kezdett ölteni most már évekkel ezelőtt, és ez csak erősödik, ami elkerülhetetlenül az áremelkedésekhez vezet. Hogy miért, és egy kiváló cikket olvastam, amelyik részletezte egyébként abszolút számokkal, hogy melyik amerikai, kanadai cég milyen extra profitra tett szert, és hogy a különböző élelmiszeripari vagy cégek, vagy elosztó központok, ugye ezek a kereskedőházak a maguk éves jelentésében el is mondják, és én is láttam ilyet, hogy igen, megemelték az árakat ennyi százalékkal, de nem baj, ezt meg lehet tenni, mert a
fogyasztó elfogadja, mert hiszen a köztudatban benne van, hogy most éghajlatválság van, háború van, ellátási láncok problémája van, munkaerőhiány van, és elfogadják. Nem lázonganak ellene, és ezt leírja. Folytathatjuk tovább, mert inflációs narratíva van, ezt ide ki is írtam magamnak. Inflációs narratíva van. Ha a világban elterjed, és minden médiából ezt sugározzák, igaz? Hogy infláció van, akkor az emberek elfogadják, hogy hát infláció van, persze, hogy emelik az árakat, mert nekik is többe kerülnek a dolgok, ami részben igaz, mert hiszen ha az energiaárak felmennek mindenütt, nyilván ezeknek a cégeknek is többet kell fizetni, de ő jobban megemeli az árait, mint amit a valóban reális inflációs áremelkedések szükségessé tennének. És el is mondja, az emberek elfogadják, mert ez van a köztudatban. Tehát vegyük már észre, hogy narratíva van, mindig narratíva van, most inflációs narratíva van, háború narratíva van, klímaválság narratíva van, és arról senki nem beszél, hogy a piacon milyen koncentráció van, mert tényleg ez van, hogy oligopolista piac szerkezet alakul ki, és természetes, hogy azt csinálnak, amit akarnak. Na most ennek még az is a következménye, hogy a helyi kisüzletek vagy kisláncok sorra mennek csődbe. Mert hiszen a nagy beszállítók is egymást részesítik előnyben, és nem a kis céget. Ez azt jelenti, hogy a fogyasztó választási lehetősége még inkább lecsökken, és hát ha enni akar valamit, ha egyáltalán van pénze, hogy vegyen ennivalót, akkor hova megy? Oda megy. Igaz? No, ezt szerettem volna befejezni, ez van igazából mögötte. És a magyar helyzet, ugye, egy pillanatra beszélnék arról, hogy nagyon érdekelt engem, hogy mi itt Európában ilyen kiemelkedően rossz számokat mutatunk, miközben a mi mezőgazdasági adottságaink még a félrekezelés és elhanyagolás mellett is kiválóak. Tehát mondom, a Kárpát-medence önellátó lehetne élelemben. Nem az. És azt néztem, hogy ki van hozzánk közel, akinek ilyen kiemelkedően magas az inflációja, hát Törökország, nekik magasabb, ennek megvan a maga oka, de ugye tulajdonképpen ez is egy érdekes dolog, mert én nem tudom, hogy mennyire ismerik az emberek Törökország földrajzi, éghajlati és mezőgazdasági adottságait és lehetőségeit. Én elég sokat jártam ott, és tanulmányozom ezt a dolgot, mert nagyon érdekel. Igazából ők is el tudnák látni magukat majdnem mindenből, és ez valamikor így is volt. Nem akarom mutatni az embereket, a kedves hallgatókat török gazdaságtörténettel, ha bár rendkívül izgalmas. Majd egyszer szálljunk rá időt, mert az engem is érdekel. Nagyon izgalmas, és ugye abban a szerencsében van részem, hogy én az eredeti török anyagokat tudom olvasni, tehát nem vagyok rászorulva a CNN vagy a BBC interpretációjára, ami azért nagyon sokban hozzásegíti az embert a tisztánlátáshoz. Tehát valamikor a törökök önellátóak voltak, majdnem mindenből mezőgazdaságban. Tehát nekik nagyon sokféle területük van, vannak sivatagos részeik, de vannak nagyon termékeny, kiváló mezőgazdasági területeik, mindegy. Lényeg az, hogy sokkal jobb helyzetben voltak. És akkor hogy nem, érdekes módon a 70-es évektől, mindig ezek a 70-es évek, ott is fordult a kocka, és kiderült az, hogy hát ez a fajta mezőgazdaság, ami van, ez nem jó, mert nekik addig volt nagyon sok állami kutatóintézetük és állami vállalatuk, ami egyes mezőgazdasági ágazatot támogatott, és hát mondjuk irányította, nem úgy, mint nálunk, szóval az a fajta szocializmus, ami nálunk volt, ugye az elvtársak alatt, az azért ott nem volt, nem is lehetett, de sokkal nagyobb volt az állami szerepvállalás, és törekedtek a foglalkoztatásra, és arra, hogy valóban mondjuk megközelítsék az önellátást, és ezt meg is közelítették. És akkor a 70-es években jött ez a fuvallat, vajon honnan, hogy ez így nem jól van, mert ez nem elég piacos, át kell térni a piacgazdaság rá a mezőgazdaságban is. Lényeg az, hogy ezeket az állami tulajdonú vállalatokat, központokat eladták. Privatizálták, külföldieknek privatizálták, és
például a Danone, meg ezek a cégek, más is van, van egy egész táblázatom erről, és hogy nem helyi tőkés csoportok is kaptak belőle. Például van egy példa, a tőkés csoport megvett egy ilyen állami központot, egy ilyen termelési központot, mi nálunk egy nagy termelőszövetkezetet, tudom én, $250 megfelelő pénzért, egy év múlva 950 millióért, 250 millió, bocsánat, és egy év múlva 950 millióért eladta egy amerikai cégnek. Mindenki nagyon jól járt, kivéve azt a rengeteg embert, akit kirúgtak a cégtől, mert nem volt már rá szükség, és akkor elkezdett beáramlani az import külföldről. Tehát a török élelmiszerellátás ma roppant kitett egyébként a külföldi importnak, mert hiszen nem önellátóak már, erről nagyon sok török irodalom van, amit itt nem fognak olvasni, csak ha törökül meg tudják nézni, mert azért ott nagyon kritikusan áll hozzá a szakma, tehát például a közgazdasági szakma egy része, nem mindenki, ott is ugyanez a kettősség van, mint mindenütt, de nagyon érdekes adatokkal alátámasztott dolgokat lehet látni, és mivel a török líra állandóan bajban van, vagy majdnem állandóan bajban van, ugye azzal, hogy a török líra elértéktelenedik, egyre drágább lesz a behozott élelem. Tehát az infláció, most nagyon lerövidítettem, mert ennek 1001 tényezője és oka van, de körülbelül itt tartunk. És akkor megnézhetjük azt, hogy mi van nálunk. Ugye? Yeah. Hát mi történt nálunk? Nekünk volt egy mezőgazdaságunk az Átkosban, igaz, a termelőszövetkezetek, amiek olyanok voltak, amilyenek lehetett volna azt jól is csinálni, és sokan jól is csinálták egyébként. Na, akkor jött a rendszerváltásnak csúfolt mutatvány, és ugye a termelőszövetkezeteket felrobbantották, és senki ne értsen félre, én nem vagyok híve annak, ami itt volt. Tehát az is egy életképtelen dolog volt, lehetett volna sokkal jobban csinálni, ha nincsenek különböző politikai igazodási kísérletek az akkori úgynevezett elit részéről. Lehetett volna jobban csinálni, de lényeg az, hogy felhalmozódott tudás, felhalmozódott egyfajta géppark, és tulajdonképpen Magyarország el tudta látni magát, és el tudta volna látni a teljes Kárpát-medencét élelemmel. Na most mi történt? Hát mindannyian tudjuk, hogy mi történt, mindent el kell adni, mindent privatizálni kell, ezeket a központokat szétverni, és mi történt, ugye, mint a törököknél, tőkerős csoportok kezébe került a dolog. És aztán jött az, hogy az EU-nak tett vállalás következtében, ugye 2014-ben, ha jól emlékszem, feloldották a külföldiek felé fennálló termőföld vásárlási tilalmat. Ezt nem tudom, mennyire van benne a köztudatban, de ugye amikor az EU-ba beléptünk, akkor volt néhány derogáció, tehát például Közép-Európából nem mehettek munkavállalók néhány évig Nyugat-Európában, mert mindenki nagyon félt, hogy elárasztják őket, ugye? Anglia volt az egyetlen kivétel. És nekünk pedig az volt a derogációnk, és a többi kelet-európai országnak is úgy tudom, hogy 7 évig nem lehet nálunk termőföldet venni, tehát külföldiek nem vetnek termőföldet. Na most 14-ben ez lejárt, és akkor volt az, hogy én eléggé beleléptem itt a közéletbe, mert azt gondoltam, hogyha feloldják ezt a moratóriumot, az egy katasztrófa lesz a magyar föld és magyar mezőgazdaság számára. Mert hiszen, és ezt erről lehetne órákig beszélni, ugye tőke, sokkal több pénzük van, a magyar vásárló nem tud versenyezni velük, bejön, és akkor már voltak itt külföldi nagybirtokok, tehát például Somogyban egy olasz nagyvállalatnak volt nagy birtoka, hatalmas, és akkor nyárfákat termesztettek rajta, tönkrement az egész termőtalaj, elvonták a vizet, lezártak utakat, a temetőben nem lehetett eljutni. Szóval hát kiskirály módon éltek, erről volt egy kiváló videó, az akkori Magyar Nemzet csinálta, ezt a videót leszették a hálóról, ezt ma már nem lehet megtalálni, pedig ez ott volt. Na mindegy, lényeg az, hogy én akkor kampányoltam a moratórium feloldása ellen. És hát persze
nem mentem vele a világon semmire. Erről én sokat beszéltem annak idején az Echo TV-ben, meg lehetne, tudnék, azok az érvek, amiket akkor elmondtam, ma is érvényesek, ezért beszélek róla. Aki most meg akarja nézni az akkori felvételeimet, nem tudja megtenni, mert most valahogy leszették azokat is a YouTube-ról, tehát nincsenek fenn, ki tudja miért. Lényeg az, hogy feloldották, és a földek, ugye nálunk óriási nagy birtokok alakultak ki. És most megnéztem az EU-s statisztikákat, és egy 2020-as EU-s Európai Uniós kimutatás van arról, hogy 20-20-ig 9 millió 100 ezer gazdaság, mezőgazdasági gazdaság volt az EU területén, és hát ennek a több mint kétharmada 5 hektár vagy akár alatta, és elég kevés, ilyen 17-18% volt az igazán nagy birtok. És akkor 15 és 20 között már leírja ez a statisztika, bárki megkeresheti, hogy körülbelül egyharmaddal csökkentek a mezőgazdasági egységek számai, viszont a felhasznált földterület nem csökkent. Tehát mi történt? Ugye a kicsik csődbe mennek, eladják, megveszik tőle, és nagy gazdaságok jönnek létre. És azt is írja ez a statisztika, hogy Nyugat-Európában sokkal kisebbek azért az átlag birtokméretek, mint Kelet-Európában, és ők ezt azzal magyarázzák, hogy itt persze a szocialista termelő szövetkezetek öröksége ez. Ami bizonyos szempontból igaz, hiszen elosztották egymás között ezeket a termelőszövetkezeteket, igaz, és lettek aztán ilyen 40, 50, 60, 70 ezer hektáros birtokok, amik mellett Jókai Mór, Magyar Nábobja és Kárpáti Zoltánja elszégyelné magát. Igaz? Na most, miért beszélek erről? Azért beszélek erről, mert itt borzasztó rossz szerkezet van megint. És nehogy azt higgye valaki, hogy a birtok szerkezet az nem játszik szerepet az ő bevásárlókosarában. Mert játszik. Itt két dologról beszélünk. Egyrészt van egy mezőgazdasági birtok szerkezet nálunk, ami sokkal egészségtelenebb, mint mondjuk egyen nyugatra. Hatalmas birtokokkal, nem csak az van, de jellemző. Ezek a hatalmas birtokok hogy működnek? Yeah. Mit termesztenek? Mit állítanak elő? Hogyha idehazára termesztenek, milyen áron? Hiszen, hogyha a föld nagy része néhány kézben van, akkor ő árszabályozó lehet, igaz? Mert hiszen az, hogy ő milyen áron adja el az áruját, nem is biztos, hogy itthon adja el, lehet, hogy eladja külföldre. Én akkor sokat beszéltem arról, hogy mit jelent élelembiztonság szempontjából, hogy a külföldi kézbe kerül a föld. Na most nálunk két probléma van. Az egyik az, hogy nagyon nagy birtokok vannak, tehát még a nyugati átlaghoz képest, pedig majmoljuk a nyugatot rettenetesen, de ebben nem. A másik pedig az, hogy beengedtük a külföldieket is. Tehát nálunk egy EU-s állampolgár nyugodtan vehet földet, termőföldet. Miért jó az a magyar mezőgazdaságnak? Miért jó? Ide jön, felvásárolja a földet, ami még mindig sokkal olcsóbb, pedig most nagyon megemelkedtek a földárak, mint nyugaton, termeszt valamit, a termesztett valamit kiviszi. Például nézzük meg a nyugati megyéket, hogy az osztrákok tulajdonképpen mekkora földekkel rendelkeznek a nyugati megyékben, igaz? Egy ismerősöm mondta, akinek a családja Vas megyében él, hogy most már nem is a helyi magyarokat alkalmazzák, ez valamelyik nagy birtok, hanem teherautóval hozzák át a határon a különböző munkásokat, ott megművelik, a terményt elviszik, a munkásokat is hazaviszik estére. Ez egy példa, vagy így van, vagy nem így van, de el tudom képzelni, mert én magam is láttam hasonló dolgokat nyugati megyékben. Na most, ez miért jó a magyar mezőgazdaságnak? Tehát itt mindjárt látjuk, hogy az előállítással baj van, azon kívül nem vagyunk önellátóak, hanem importálunk élelmet. Tehát amikor bemegyünk
közértekbe, szupermarketekbe, és német joghurttól kezdve francia kecsketeig, meg mit tudom én azért nem vagyok benne nagyon otthon, mert én nem ilyen helyeken vásárolok, én termelőtől vásárolok és piacon, amíg van piac, mert azt látom, hogy azokat is megszüntetik, például Pesten egyiket a másik után, ugye a Hold utcai piac is megszűnt, és bizony a meglévő piacok sincsenek valami nagyon jó állapotban, igaz? Na most vannak a szupermarketek. Ide beengedtünk boldog-boldogtalant, igaz? A Tesco-tól kezdve a Auchanig, mit tudom én hány van. És jó, most különadót vetettek ki rájuk, de hát azért azt is meg kell nézni, hogy az ő profitjuk is igen magas, mert tulajdonképpen olyan árat kér, amilyet akar. Nem igaz? Mert hiszen itt is inflációs narratíva van, épp úgy, mint a világ más részeiben, és különben is hova menjen megvenni, igaz? Főleg egy ilyen nagyvárosi környezetben. Tehát nagyon rossz a mezőgazdasági szerkezetünk, egyrészt a nagybirtokrendszer miatt, ugye a latifundium rendszer Szicíliában sem hozott nagy gazdagságot a népnek, hanem csak a latifundistáknak. Ugye olvassuk el a Páduc című regényét Lampedusának, és külföldi kézben van a föld egy része. Az nem a magyar mezőgazdaságot gazdagítja, ez egészen biztos, mint ahogy a külföldi kézben lévő egyéb vállalatok sem, mert hiszen a hasznot elviszi külföldre, vagy a haszon nagy részét elviszi külföldre. És az elosztó rendszerünk, a kereskedelmi rendszerünk is nagyjából külföldi kézben van, ennek minden következményével együtt. Na most, miért annyival magasabb az infláció nálunk, mint a környező országoknál? Mert megtehetik. Mert megtehetik. Ezt a kérdést egyszer feltették nekem még annak idején, 10 éve, azt hiszem épp az Echo TV-ben, hogy hogy lehet, hogy ezt a deviza hiteles dolgot itt nálunk meg lehet csinálni, a bankok megcsinálhatják, hiszen volt ilyen a horvátoknál, a lengyeleknél, de azért ekkora és ilyen módon az emberekre ráterhelve a következmény nem volt, még ott sem. Hogy lehet, hogy ezt itt meg lehet csinálni? Hogy itt megteszik? És azt mondtam, mert megtehetik. Mert megtehetik. Azért teszik meg. És ez ennyire egyszerű. És a törököknél is megtehetik. Van itt még egy érdekes kapcsolat, amire én nemrég figyeltem fel, ugye, hogy van ez a 27%-os áfa, igen, ami egész magasnak számít. Kiugróan Európában. Magas. Nem csak az egész világon. Én azt hiszem, csak Venezuelában van hasonló mértékű áfa. Lehet, hogy van még néhány helyen, amiről én nem tudok, de európai országban, észak-amerikai országban biztos, hogy nincs. És erre az áfa bevételre a magyar költségvetésnek igen nagy szüksége van. Na most azt látjuk, hogy elindult ez a magas élelmiszerár infláció, akkor ez egy darabig vitte föl ezeket a nyerességeket, amiről beszéltünk. Nyilván az áfa bevétele is sokkal magasabb volt a költségvetésnek. Ha az emberek többet költenek, többet hagynak ott a boltokban az áruért. Most viszont az van az utóbbi negyed évben, hogy visszaesett a kiskereskedelmi fogyasztás. De nyilván már van olyan dolog, amit az ember más, hogy nem tud, nem akar, nem hajlandó megvenni ennyiért. És az, hogy ez visszaesett, ez most egy lyukat is eredményezett egyébként a magyar költségvetésben, mert nem folyik be annyi áfa bevétel. Azt olvastam, hogy 8%-kal csökkent átlagban az élelemvásárlás. Az nagyon sok 8%. Hát az óriási. És szerintem nem a kaviárról spórolnak az emberek, gondolom, meg a francia pezsgőn. Tehát, hogy ez az egymásra való utaltságára akartam csak célozni annak, hogy van a magyar költségvetés, vannak ugye ezek a nagy bolthálózatok, de azért, hát kíváncsiak a véleményére, hát csak van akkor ezek között egy ilyen érdek szövetség is, nem? Mert minél többet ad el az XY áruház, annál nagyobb bevétele van a költségvetésnek. Annál nagyobb ez jó az áruháznak, hiszen az ő extra profitja ennyivel magasabb lesz, mert elég komoly rés van azért ezen. Annál is inkább, mert az ilyen nagy hatalommal rendelkező láncok, ugye ők nem csak a fogyasztón keresnek, hanem a beszállítón is. Tehát
csontig visszavágják a beszállítónak a hasznát, és majdnem például Angliában panaszkodnak erről az angol beszállítók, hogy csontig, hogy alig marad neki, amiből megéljen, és van, aki ott is hagyja. Tehát ugye a szupermarket, mint olyan, az egy nagyon kényelmes dolognak tűnik, de két oldalon sújtja az adott gazdaságot, a beszállító termelő oldalán és a fogyasztó oldalán, és ez sajnos így van. Na most persze, ő neki nagyon jó, ha többet ad el, hiszen több lesz a haszna. A költségvetésnek is nagyon jó, hiszen több lesz a befolyó adó, amit aztán lehet erre, arra, amarra elkölteni. Ez valóban így van. Csak ugye az a helyzet, hogy Michael Hudson, amerikai, egyébként baloldali közgazdász, de nagyon jó könyvei vannak, és egy könyvben azt mondja, hogy killing the host, ugye megölni a gazdát, tehát amikor élősködik valaki, de annyit élősködik, hogy megöli a testet, amin élősködik. Na most ugye valahol el kell találni azt a szintet, hogy meddig lehet egy népet megszorítani. És nálunk, ahol a gazdasági versenyképesség kulcs tényezője a kamarai elnök szerint, erről már beszéltünk, az, hogy olcsó a munkaerő, hát ugye itt azért nagyon vigyázni kell arra, hogy mi az, amit az emberek még meg tudnak fizetni. Tehát Angliában már arról számolnak be, és itt most az alacsonyan fizetett rétegekről beszélek, nem a Mayfair-i gazdagokról, ugye, egyrészt élelmiszerbankokba járnak enni, másrészt lecsökkentették a fogyasztott élelmiszer mennyiségét, vagy nem esznek háromszor egy nap. Mert egyszerűen nem tudja megengedni magának. Na most gondolom, hogy ez nálunk is így lehet. És csak azt tudom mondani, hogy önmagában véve ez az élelem-infláció, ez az egész világon egy botrány, de az, hogy nálunk itt a Kárpát-medence szívében ilyen mértékű, véleményem szerint ez botrány. Ez tényleg az. És itt most nem politikusokra, pártokra gond, ez így, ahogy van az országnak, botrány. Ez az. Tehát, ha ez megtörténhet egy ilyen helyen, mint a Kárpát-medence, akkor ez is azt mutatja, hogy itt a gazdaság szerkezettel valami nagyon-nagyon nagy probléma van. És hogyha félünk a láncokkal, félünk attól, hogy a láncokra ráerőltessünk másfajta árképzést, mert akkor Brüsszel megbüntet minket, akkor ez megint azt mondja, hogy azért nagyon el kell ám gondolkodni ezen az Európai Uniós tagságon. Tudnilik, mindenfélét ránk akarnak kényszeríteni, igaz, az LMBTQ-tól kezdve a háborús részvételig, amit ez az ország nem akar csinálni. A pénzt visszatartják azért, hogy azzal rákényszeríthessenek minket, szó nincs jogról, meg korrupcióról. Hát az EU a legkorruptabb intézmény Európában. Hát minden nap lehet olvasni a különböző EU-s képviselők, meg tisztségviselők korrupciós ügyeiről. Hát ezt gondolom mindenki tudja. De nem erről van szó. A pénzzel próbálják rákényszeríteni az országot, hogy ezt meg azt csináljon, ami éppen a napi kívánalmaknak megfelel. És ugye van egy ilyen gazdaságszerkezet, mondjuk most maradjunk a földnél és a mezőgazdaságnál, ahol ilyen dolgok történhetnek meg, hogy bejön egy külföldi, egy EU-s állampolgár, és felvásárolja a földet a falu határában, ha még van mit felvásárolni, a helyiek elől. És szeretnék most egy példát hozni erre. Ez csak egy. A 18 és 20 millió példából, amit tudnék mondani. Mondhatom? Persze. Elnézést, csak húha, hát ide nem tudok bemenni. Jó, akkor innen fogom. Mert a számítógépről akartam, de... Kijelentkezett? Igen, és kellene jelszó, de ezt most nem tudom. Úgyhogy akkor a sajátomról fogom mondani, jó? Tehát... Ben
jelent meg az akkori Magyar Nemzetben egy cikk, aminek az volt a címe, kijátsszák a földtörvényt. Ugye 15, ez már a vásárlási moratórium feloldása után volt. Csak két mondatot olvasok belőle. Szembe ment a helyi földbizottság és a megyei agrárkamara döntésével a győrsövényházi önkormányzat. A képviselő testület a helyben gazdálkodó házaspár helyett egy osztrák gazda földvásárlási szándékát hagyta jóvá. Holott a tavaly május 1-én életbe lépett földtörvény épp a külföldiek földszerzését hivatott megnehezíteni. Hát mondjuk ez nem egészen így van, mert nyilván azzal lehetett volna megnehezíteni, hogy nem oldjuk fel a moratóriumot, amit már addig is kijátszottak, hiszen a zsebszerződések, ezt gondolom mindenki tudja. Ugye annak idején azt mondták, hogy 1 millió hektár van, nem tudom, hogy ennyi volt-e, de hogy nagyon sok föld volt zsebszerződések, illegális zsebszerződések révén külföldi kézen, ez így volt. Én nem tudom, hogy ezt felszámolták. De azok ideiglenes szerződések voltak, nem? Hát én nem tudom, hogy ezek ide arra vártak, hogy feloldják a vásárlási moratóriumot, és akkor ezeket konvertálják valódi szerződésé. Ez megtörtént egyébként? Mert erről nem olvasok meg, nem hallok semmit, ki tudja miért. Na, ez 2015. És akkor most szeretnék felolvasni valami mást. Ez 2022. október, tehát egészen friss cikk. Nem tudom, mond-e a hallgatóknak valamit az a név, hogy Kovács Gyula. Kovács Gyula erdész, Porszombaton, ez Zalaegerszegtől egy 30-40 kilométerre egy kis falu, és őt azért érdemes megjegyezni, mert ez az erdész egészen rendkívüli munkával elkezdte gyűjteni az őshonos magyar gyümölcsöknek a genetikai alanyai, tehát hogy ne vesszenek el, ne tűnjenek el. Most már több mint 3000, azt hiszem 3500 alany sikerült az egész Kárpát-medencéből összeszednie és megmentenie, és egy mozgalmat indított, tehát ez az ember egy kiváló valaki, aki őrzi ennek az országnak a múltját, a hagyományait, és hát a genetikai örökségét, mert azt nem tudom, hogy tudják-e a hallgatók, de én hallgattam például Andrásfalvi Bertalan előadásait, meg könyvei vannak, hogy Magyarországnak milyen hihetetlenül gazdag volt a mezőgazdasága valamikor. Tehát az, amit ma látunk az üzletekben, akár magyar, akár külföldi, az a választék meg sem közelíti azt a termény és termékgazdagságot, ami ezt az országot valaha jellemezte. Zöldség, gyümölcs, hal, jószág, minden területen. Ez egy külön beszélgetés témája lehetne, de ez így volt, és ez az ember a saját erejéből, ez a kiváló erdész elkezdte ezt csinálni, és ott maradt Porszombaton, és ezt műveli, és járja az országot és a Kárpát-medencét. És nyílt levelet írt Orbán Viktornak, és azért olvasom el, mert nyílt levél. Tavaly október. Nyílt levél Orbán Viktornak, Magyarország miniszterelnökének. Nagy beteg az én hazám. Porlik, üszkösödik az a fundamentum, ami országomat 1000 éven át megtartotta. A hazát sokféleképpen el lehet árulni, és amire választ szeretnék, az kivétel nélkül az én személyes tapasztalatom. Ha pontosan szeretnék fogalmazni, tragédiám velem történt, de mivel nem magamnak önös célból, hanem a magyarságnak tettem, az én népem tragédiája is. Egyetlen népet sem pusztítottak el nyillal, ágyúval vagy egyéb fegyverrel, de minden nép elveszett, aki elvesztette örökségét. Mit ér egy örökség, ha magyar? Erre a kérdésre akkor kaptam választ, amikor a szülőfalumban uralkodó osztrák mágnás, aki a térségben a vadászati jogot is gyakorolja, gátlástalanságának eredményeként 2018-ban a Porszombati Génbank helyrehozhatatlan vadkárokat szenvedett. Mindezt következmények nélkül tehette. Ez a gyűjtemény, amely a régi magyar gyümölcskultúrát próbálta megőrizni a pusztulástól, egyedülálló Európában. A legnagyobb gyűjtemény a kontinensen, ami egy nép régi pomológiai örökségét őrzi. Akinek földje nincs, annak hazája sincs, és ez így van, ez tényleg így van.
Eme igazsággal akkor kellett szembesülnöm, amikor szülőfalumban, ahol születésem óta élek, egy eladó földet velem szemben az illetékes hivatalok osztrák állampolgárnak adtak, aki Ausztriában él, még magyarul sem tud, de érdekeltségi körébe térségünkben több ezer hektár tartozik. A térség földjeinek, erdeinek több, mint a fele. Összegezve, 2022-ben ennek az osztráknak, aki itt próbálja kamatoztatni befektetéseit, több joga van, mint nekem, saját szülőhazámban és szülőfalumban. A hivatal döntése kapcsán felmerül a kérdés. Magyarország alaptörvénye kire vonatkozik? Európa félmilliárd polgárára? Esetleg egy másik országra, jelen esetben az osztrákokra? Amennyiben ránk, magyarokra vonatkozik, akkor az alaptörvény P cikkeje egyértelműen fogalmaz. Idézet. A természeti erőforrások, különösen a termőföld, az erdők és a vízkészlet, a biológiai sokféleség, különösen a honos növény- és állatfajok, valamint a kulturális értékek a nemzet közös örökségét képezik, amelynek védelme, fenntartása és a jövő nemzedék számára való megőrzése az állam és mindenki kötelessége, idézetbe zárva. Erre az alaptörvényre esküszik fel a miniszterelnök, az országgyűlési képviselők, stb. Ezért a földért őseink a vérüket adták, napjainkban bárki megveheti, akinek van pénze, és mi idegenek szolgái vagyunk ősapáink földjén. Egy nép jövőjét soha nem a múltja, hanem a jelene határozza meg. Szembesülve a mai magyar valósággal, a vidék pusztulásával, a jövőben lehet nekünk vármegyénk meg főispánunk is, de ha tovább haladunk ezen az úton, hazánk az nem lesz. Porszombat 2022. október 18. Tisztelettel Kovács Gyula, a régi magyar gyümölcsfajták őrzője. No, ezt azért szerettem volna felolvasni, mert ez egy a nagyon sok helyzetből, ami ebben az országban van. És hogyha valaki azt mondja, hogy ó, hát ezek érzelmi dolgok, és a mai világ nem ilyen, és nem ezzel kell foglalkozni, az téved. Mert én, mint közgazdász mondom, hogy itt van a kutya eltemetve. Tehát Porszombat, ahol valaha népes falu volt, posta, iskola, kulturális élet, stb., ma 100-valahányan laknak, ott elfelejtettem a pontos számot, és a helyieknek nem nagyon jut föld. És ez a helyzet nagyon sok más helyen is így van Magyarországon, és ez egyenesen vezet oda, hogy kiemelkedő az élelem-infláció. Tehát ha valaki egy magas házban a 18. emeleten lakik, és nem érdekli a föld, meg a földdel kapcsolatos dolgok, nem is akar vele foglalkozni, akkor is kell, hogy foglalkozzon vele, mert ezért fizet többet a szupermarketben. Ezért és a nagyon rossz kereskedelmi rendszer miatt, ami erre épül egyébként. Tehát látszik, hogy ez hogy áll össze, van egy világfolyamat, amiről az elején beszéltünk, hogy próbálják a cégek kézbe venni a piacokat, tehát óriási koncentráció zajlik a mezőgazdaságban és az élelemkereskedelemben és az élelemgyártásban is. Már a minőségről ne is beszéljünk, mert az tényleg egy külön műsor lehetne. Ez világjelenség. Ez mindenütt így van. Most a klímaválság, meg a háború, meg a COVID, ez mind kiváló alkalom arra, hogy ezek a igen nagy piaci erővel rendelkező cégek megemeljék az árszintet, mondván, hogy inflációs narratíva van, és az emberek nem csinálnak semmit, mert elhiszik azt, ami a médiából jön egész nap, hogy valóban milyen inflációs nyomások nehezednek mindenkire. És akkor vannak ezek a kiugró helyek. Egyébként még erről egyetlen dolgot szeretnék még említeni, ez frappáns, azért mondom. Talán 10 éve is, nem jut eszembe pontosan, megjelent egy cikk, Ens Krónika nevű valamilyen kiadványban, ezt egy Kent nevezetű havai professzor írta ezt a cikket, és nincs előttem, azért nem tudom pontosan idézni, de az volt a címe, hogy az éhség jó, vagy az éhség előnyei. És azt taglalta, hogy nagyon sokan panaszkodnak arról, hogy milyen drága az élelem, és nagyon sokan a világban
ugye éheznek, például Afrikában ittottam ott, de tulajdonképpen az éhség az hasznos dolog, mert hiszen aki nem éhes, az nem hajlandó minden munkát elvégezni minimális bérért, de hogyha az ember éhes és kénytelen dolgozni azért, hogy ehessen, akkor mindent hajlandó elvégezni. Úgyhogy van egy ilyen filozófia, de ami nálunk történik, meg a törököknél történik, meg még egy-két helyen, annak nagyon komoly és jól körülhatárolható helyi szerkezeti okai vannak, amiket előbb-utóbb orvosolni kell. Mert ugye azt azért mindenki látja, hogy a Kárpát-medence közepén Európa legnagyobb élelem-inflációja, ez azért anomália, nem? Tehát itt valami egyébnek is kell lennie az inflációs narratíva mellett. Nagyon szépen köszönöm, hogy beszélhettünk ezekről az egyéb okokról és indokokról, amelyek e mögött vannak, és azt kérem majd, hogy folytassuk, amikor lehetőség nyílik rá. Hossó Andrea volt a vendégünk, közgazdász. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm a lehetőséget.